Jó reggelt kívánunk, kedves magókák, üdv a fedélzeten! Még az álló autóban az a helyzet, hogy megindul az Erdély Trip 2024. Beütöttük székesre. A fedélzeten KTK Steve és Jánosok Jánosának Szent Jánosa, azaz a mozgó kocsma. Egyelőre még elég jól tartják magukat. Tisztelt Székely Kereszt úr, elindultunk önhöz. Hozzá Jenőhöz. Rajta! Itt a román CD, gyerekek, elhoztam a román CD-t, rá is van írva, hogy itt a CD. Nyilván szeretnétek hallani, figyeljetek! De nincsen CD! Micsoda? Hát nincs CD ebben, hol lenne? Nincs, kész. Sehogy? Se. Az a nagy szerencse, hogy én erre az esetőségre készültem. Üdvözlünk mindenkit a... Fedélzeten! Jaj, de jó, visszatérünk! Szeretném, hogyha mindenki velem együtt énekelni az első strófát! Van szövegkönyv? Persze! Vinul beau mândrei iubesc, mă, că-mi place să trăiesc, mă. Good morning, that's good. Ilyenkor már csomagtartóba megy. De rendesen televágott, tesó. Látszik, hogy ha te televágsz valamit, az tele van vágva. Oda nézzetek, ez már a jövő. Ha megveszed a dínó húsit, mit kártod fel, akkor azonnal itt van ez a... Anyád, ez ugye fölrobban, ezt figyelj. Nehogy elvigyetek a KVH. B, C, D, G, C. Zink, cink. Ez a gyógyszertár. Isten, ezek a fogamzásgátlók. Ezt mit csinálsz? Magnézium. Ezek 5%-a az általos. De minek? Hány százalékának? A víznek. Hány százalékának az 5%-ának? Valaki fölött is szentett egy magnéziumos rágóba. Gyerekek, hát ez már az ígéret földje. Ez már jó öreg ódon Románia, gyerekek. Úgynevezett Nagy Magyarország. Románia. Igen, ez a gyomorgörcsös. Azért már egy párszor levideóztam az aggódó fejedet, amikor így vezetett át az autó. Oameni faini stau lângă mine, au muzican, se cântă bine. Hát majd vállalom. Kis eszikérés, becucuzod. Nagyon finom szendvics. No way, chance! No way! Utolsó falatok a kocsiból! No. Ezt a hülyeséget! 3 másodperc ezt a bájról! Nézzétek meg! A mit tűvel? Mi a f***om történik? Pista azt mondta, hogy nagyon éhes, hát most van mit enni. A gyerekeket tapsoljuk meg a sofőr. Hajrá, Lackó! Akinek a keze szevasztok! Lackó, te hoztad meg a csapatot ide, jól! A Sunset Festival, Baby O Beach, Mongo Rise, Republic, Soul Wave, minden van, gyerekek. Martin a házba, kedves nézők! Mit így tartom ezt a táblát, érted? Mondom, meg nézem, mondom, hogy csak észreveszik. Erre így mennek tovább, mondom, jól van, mondom, mindjárt is dobom a francba. Srácok! Yeah! Csorbaleves az asztalon! Martin, hogy éled meg a vendéglátás jelenleg? Megeszem, és utána majd véleményt nyilvánítok, hogy... Egészség! Megtennéd, hogy kocsítasz velem, István, így mindenek előtt? Szevasztok! Szevasztok!
Gyerekek, halmokban áll a töltött káposzta, a csorbaleves, a sült húsok, a krumpli. Erre szórakozzunk együtt. Köszönjük szépen! Király a műsor, jól szórakoztunk, fasza volt. Holnap várunk a koncertre, jössz? Megyünk koncertre. Megnézzük, de ha kijön a gázsiból, átfizetünk titeket oda. Ha kijövök a gázsiból. István, tudod már, hogy melyik pincérlány kezét kéred meg? Először? Ez itt már az a rész, kedves gyerekek, hogy kint vagyunk a Baby Ubi-csen, Jánosok Jánosának, Szent Jánosai nevéria. Igen, a technikát átvettük, úgyhogy ihatunk. A horgászat folytatódik. Gyere István! Aj, gyerekek, kiszedjük a nádat, kiszedjük a hínárt és a halakat. Aj, induljon, induljon a horgászat. Acku, hogy érzed a horgászatot? Benne vagy? Innák? Várjátok. Csináltam mutúj. Hát egyelőre most a zsebembe keresek valamit, de szerencsére meg is van. Durva amúgy, hogy ilyeneket. Az van István, hogy? Csak hopp! Hogy a tisztes szülinapodra való tetves tekintet. Te! Igen! Fogadtunk nagyon-nagyon sok szeretettel. Van valami sejtésed? De maradj a gyerekek! Én már sejtem. Ó, csak nem egy pergető volt, nem egy pergető. Fogad sok szeretettel a tavantól. Lackó, kérlek, tárd elé. Az az van, hogy Ati azt mondta, hogy ezen a tavon igazából pergetni érdemes. Mi az már? A jó Isten áldásába. Drága testvérem. Jó, már sok szeretettel, már Jánosok Jánosának, Szent Jánosa. Úgy. Van Patrick in Adiria! Kettőször állt bele a kezembe, azt mondta a csávó, hogy ez a blinkerek. Figyelj, ez igen egyébként. Azt mondta, hogy ez zsírt. Figyelj, beleáll a észébe, ez horgazott a célban. Aj, ne, beleállt a kezébe, ne! A bűvész! Jézusom! Hát de beleállt tényleg a dal! Jaj, nem tudok hozzányúlni! Neked fel a pálma fáramásra! Ahogy István tanította, kikapcsolatban. Remélem, jól tanítottam, lehet, hogy nem voltam részeg. Remélem, hogy jól tanítottam, mert mind meghalunk. Tehát az van, hogy a felkapókart, ugye? Felcsapjuk. Nem mindegy, hogy le vagy fel, ugye? Felcsaptam. Ha, akkor jó. Á, figyelj, én ha felcsapok van. Az eljek fejeket le. Még mindig most esett le! Most esett le, gyerekek! Konkrétan a tó közepén vagyunk. Nyeletni kell, István elmondta, hogy nyeletni kell, nyilván üves kéne. De minimum a hangmérnök rajta van. Nagyon húz. Irma! Hát te fogod bedobni, az van. Gyere, add a mancsod. Hosszú az út, még a blinker a szememhez ér. Szeretni valakit valamiért. Hosszú. Megragadnám az alkalmat, hogy megmutassam nektek Irmát. Irma a Mörcs Sátor stábjának jeles tagja, tyúkanyója, mindenese és kommunikátora, szélszese. Úgyhogy Irmát most megtanítjuk wobbleres bottal dobni, hát nyilván semmi másra nincs szüksége, gondolom. Add a mancsot, az van, figyelj, ráfogsz a botra, és az van, hogy itt van. Igen. A dami, érzed? Na, mondom, hogy mi a faragod. Seggem, be fog akadni. Elengeded, amikor azt gondolod, hogy fönt van a wobbler. De ezt várjál, ezt lehajtod. Be van. Semmi, be, az jó, csak akkor a söröm. Amikor bedobtad. Ez mi a faragod? No, para, semmi, ez tök egyszerű szituáció. Aha, igen. De olyan is. Ezt a fog meg ezt, azt ott, ezt itt, azt. Na, Pista. Az Irma kezében van az életünk. Irma egyet ránt. Ilyen, Irma most ne rántsál. Leállok kezében, ne rángassátok azt a szart. Három. És ráhajtom. Hipátlan. Gyerekek. És akkor egy picit visszahúzom. Ez nem egy... látom. Hát de hát ezt érezni kell. Hát ezt én fogom érezni. Szólok, ha itt lesz. Rá kéne tenni egy erősebb kukoricát, de nem tudom rátenni jól. Úgyhogy
Amennyiben ti is szeretnétek, hogy Lackó tegye rá egy erősebb kukoricát, küldjétek a kukorica szót a 1973-ra, Lackó pedig itt marad, és továbbra is horgászik. Kapcsoljuk a kameráját Istvánnak, aki közben, ahogy szokta, nincs itt István kamerája. Sneci, das ist ein Sneci, sehr gutes Sneci. Boblerezgetel, nevetel, horgászgatol? Igen, horgászgatunk, zseniális. Nagyon jó az agyarországos pólód. De már azt mondod, hogy fölfogod valami cuccot és elindul gyalog. Lehet, hogy most hason csúszva valahol a városba, ott izé, hogy lehet, ömlik a nyál a szájából. Lehet. Itt mondták, hogy magyar vagyok, magyarok, adjatok. Hát most rugdossák egy buszmegállóba. Evangélikusz. Patrikusz evangélikusz. Mi ez a szemét? Nem a szemét, az a tegnapi vacsora. Olyan az ablak, hogy így idejössz, kinyitod. Anyád! És berepül az ablakon a tegnapi vacsora, de így. Az éjszaka volt egy ilyen reggeli menésed, az mi is volt? Melyik volt az? Ez az van, hogy tegnap én nem fogyasztottam vizet, elfelejtettem. Így van. Még olyan nagy gyógyszerosztás nem is volt, Jani. Milyen színű tablettákra vágysz leginkább? Kék, piros és zöld. Nálad milyen színűek vannak, Pityu? Piros tutira van. Jó. Lackó, ahogy szokta, nincs itt, kapcsoljuk a kameráját. Lackó. Ugye nem a lányok szobájában voltál? Na jó, akkor húzzunk reggelizni, gyerekek. Ebben van ugye piros C-vitamin. D-vitamin. Most van az a rész, hogy el kellett hagyjuk az éttermet, mert bemondták a rádióba, hogy nem soká a Mango Rise ott van a rádió stúdióba. Azt közben meg mi még a kávénk végét kortyolgattuk. Úgyhogy nincs más hátra, mint előre. Leértünk a rádió stúdióba, mutatnám a helyszínt, Mangókák a házban. Jánosok Jánosának felszentelő Szent Jánosa, a bobszos lányok. Itt vagyunk a stúdióban. Bocsi, srácok, ez a Mungo Jerry, nem a Mango Rise, de Mango Rise-ot is fogunk hallgatni, megígérem. Úgyhogy akkor kezdjük el az interjút, kedves hallgatók. 13 óra 51 perc van, és már itt vannak a Mango Rise-os fiúk velem a stúdióban. És hát akkor először is mutatkozzatok be, kérlek. Hello, sziasztok! Mi vagyunk a Mango Rise. Azaz Szilágyi László, Katon István és Bart Ákos a maradék. Azért mutattam a Lackót közelről, ahogy ilyen döbrögiként ül így karba tett kézzel itt a Box FM stúdiójában. Az mi? Lackó éppen interjút ad. Sőt, egyszer volt olyan, hogy bementünk egy rádióhoz, ahol kézzétek el, annyira leitattuk a műsorvezetőt, aki sose szokott inni, hogy mondta, hogy ezt nélküle kell megcsináljuk, úgyhogy bementünk így egy stúdióba, mondta, hogy az a ment ki, és akkor szevasztok, sziasztok, mi vagyunk a Mangó Rise, ezt lenyomtunk egy órás interjút négy részbe, úgyhogy magunkat kérdeztük, és válaszoltunk is. Ami semmi problémán nem volt tegnap estre. Ig. Megint megkezdődött a munkaidőben ivás, teljesen vállalhatatlan a társaság, megint alkohollal a kezükbe láthatóak a fiúk, tehát hát jobb helyen nem lehetnénk, azért mutatnám a logót. Hát akkor egészségetekre, tartsatok velünk továbbra is, a logó nézések közben, nektek meg egészségetekre. Középen összeérhetnek azok a bóvalak, jó volt. Itt vagyunk a Baby Obi-csen, most jöttünk meg, megnézzük a helyszínt, megcsináljuk a lánycsekket. Szavaztok, srácok! Hello. Bart Áki, szia le! Ritka, hogy így néz ki egy színpad. Ról a kép. Atikám! Hadd mondjam el neked, hogy legutoljára Hongkongba, illetve Makaón játszottam úgy, hogy egy homokos tengerpart volt a színpad előtt, úgyhogy köszi! Ezúton is! Megint az van, hogy tök nyomasztó a helyszín, nem? Kicsi? Hát igen, egy jó helyszínen vagyunk, kis Péter, nem volt nagy színpad, jó idő. Csajok, fia, tó, horgászat. Tök nyomasztó, depresszív, negatív, hangulatú. Rossz. Jó, megint ott tartunk, ahol szoktunk, amikor valamit meg kell fogni és vinni. A Lackónak nincsenek kezei, ilyenkor visszahúzódnak. Tulajdonképpen alkalmatlan a munkára, és úgy unblock mindenre. Egyszer tudott vajas kenyeret kenni a lábával, meg egy kicsit hegedülni, de ez most nem hasznos tudás.
Lackó, mi lesz így? Hát én arra gondoltam, hogy a markáik segíteni fognak, meg bennetek is bízom, mert ott vannak benne cuccaim. Gyertek, mert ott vár Ati! Várjál, segítek, várjál! Yeah! Alig látszunk, viszont mutatom, hol vagyunk. Figyelj! Bám! Az van, hogy megérkeztünk a BBO-ra, éppen beáll a Republik, az előzenekarunk, utána pedig mi következünk. Nagyon laza a móka, gyerekek, nagyon laza. Válasszatok, léci, ti is a merch sátorból bátran két dolgot, jó? Te is kettőt. Aha, nézzétek, ott van a sátor. Az van, hogy levideózom nektek az első jégerezést, mert ez még light itt, most még mindenki majdnem józan, figyelj. Nyomjátok! Hanyadik gyerekek, hanyadik? Sokadik! Számolja! Neked könnyű lehet, de azért nekem se rossz. Arra gondolok, amire akarok. Csak organizálunk vele. De jó, hogy már túl vagyunk a koncertünkön. Ja, ja nem? Írjék hajon át, szeretni valakit valamiért. Bazd meg! Hát ez mi? A suhanás, ahogy Jani viszi a gépet. Fogd a sonodat. Hagyjuk el a tópartot éppen. Romra fogtuk magunkat halakkal. 3-4 kilós süllőt engedtünk vissza a tóba, hogy hadúszkáljanak szabadon. We can find bears in Transylvanian Montaigne. Ja, mert akkor busszal jön. Yeah. Kéz nélküli üveg emberek, bazd meg.
itt. Várj, álljunk meg, azért dobjuk. Valaki kiöntötte a sneciket? Azok ott szopnak, ahol... Én kiöntötted, de jó. Látod a nyuszit, veszed? Veszem a nyuszit, várjál. Gyerekek, a sör az mindig is mutatja a vízszintet. Nézzétek meg, ha gin is van a sörbe, akkor sokkal jobban tartja a vízszintet. Badlogel! Gyere csorra! Székely deszkások, szevasztok! Dehogy is. De, bazd meg! Van elég Miért oda is? Még forgatnál. Ez a sárta hülye. Nem normál. Be kell kortyolni. Park and see, bitte. Park and see. Yeah, would you like park and here? Park and park. Figyeljetek, mutatom a Janikát. Várjál. Nem tudná menni se, nagyon. Jánosok Jánosának felszentelő szent János. Végül a bújnak megyünk haza. Lackóka, mi folyik itt? Reggeli. Hol vagy? Egy óra van. Egy óra van. Én jó vagyok. A Janika. Janika. Szevasztok gyerekek! Az van, hogy éppen itt csapatgatjuk fölfelé a hegyoldalba, a terepjáró üzemmódba kapcsoltuk a vehicle-t. Hát figyelj, nem tudok mit elmondani, csak hogy annyira jó itt. Annyira jó móka volt. És hát a móka folytatódik. Megy az elektromos terepjárás éppen. Este tábortűzzel várnak minket. Most pedig az a tervünk, hogy bevesszük a tavat, és őrületes szapozásba, úszkálásba, horgászásba, nihili létbe kezd a csapat. István még szinte alig ivott alkoholt, a színpad elbomlott, mutatom a placot. Nagyon szép a navigálás, kérlek állj be a backstage-be, hogy megessem a kaszinó tojást. Elég keményen néz ki a plac, gyerekek. Gyertek, gyerekek, itt, technikai stáb, merch crew, átadhatom a sörét, uram. Tökéletes. Hölgyem, lerongyolódva. Mindenkinek egészségére, mindenkinek egészségére. Gyerekek, megkérdezhetem, hogy ez most melyik rész? Lackó, te hány százalékát végzed a munkának a műanyag pohárral? Hát én más technológiát csináltam. Figyelj, tudtok egy ennyit pihenni? Hasonló. Kis hideg söröcskét át tudod venni? Menni. Igen. Ezt nekünk hoztad? Pit Julét. Mire gondoltatok? Hát a rendőrségére. Ez nem egy ilyen sápsilapót. Ssss! Áron! S ást ki a gödröt! Huba! Segíts neki, Huba! S ne csak ott állj, nézz! Nézd a Lackó, mennyire micsoda technológiával csinálja ezt? Figyelj, nem az van, hogy szélütése van, és mi meg itt állunk, és nézzük. Mire számítasz, Lackó, a terv? Jönnek fel a giliszt. Ettől? Hát ettől giliszta lennék, lefelé menni. Nem, mert azt hiszi, hogy vakond jön, kapar, és ő ettől fél. Mindig így szedtük ki. Jó köpülöd. Állítólag ezzel lehet jól néz, Lackó. A Lackónak szélütése van, úgy ássa a giliszták. Mi meg videózzuk a saját sírját ássa. Janikám, aranytestvérem, most tartunk annál a résznél, ugye az előbb nem voltál észnél, de közben ide raktak mellénk egy ilyen jégerhűtőt, figyelj. Ez hogy jutott eszetekbe, gyerekek? Most tudod, hogy milyen? Ahuna. Szerintem nem. Hát azért a hőmérsékletem az melegebb ennél. Azért ettől most lenne bajom, ha így komolyabban rászaladnék. És rá fogsz szaladni? Rá. Életveszély, Fosóka Szilva, Katók István, in the area. Lackó, megkínálhatnának egy kis hideg sörrel, csak úgy a barátságunkra való tetves tekintettel?
Ott működött a vakondemulátor? Az is működött. Tényleg? Ne szórakozzatok, hogy azt a matyizást csinálta, és följött a giliszta tőle. Följön. Nagyon laza, nyugalom van, senki nem izgatja magát, mindeközben Katók István színre lép. A világ összes orgász cuccával. És akarok rátenni egy kukoricát. Ó, oh, van kenyér, kenyér göböt teszek rá. A horgászat folytatódik. Jól, már harapok rá. János, üzenetem hozzád a következő, aki nappal legény legyen, éjszaka is nappal. Flatty! És jó helyen is van, a bűvész hölgyeim és uraim megkezdte a horgászatát. Tanuljátok meg élvezni, úgy sokkal könnyebb. Ajha. Micsoda, várja most! Mekkora? Hallod, szíve aranyvágot, nézd meg! Nekünk sütöttél tojást! Nekünk sütött tojást, házi tojás! Házi tojás! Mekkora ez a forma? Gyerekek! Nagyon köszönjük! Ez igazi? De ez vagy 10 tojás! Én egyre rá is megyek! Na, semmi! Így fogom szétszedni. Bocs, hogy itt szétbarmalom. Az van, hogy ez a jó ember sütött nekünk egy csomó házi tojást. Szeretitek az igazi dolgokat. Ezért tisztelek, becsülök. Én is, amíg a zene a szívedben van, addig vagy valaki, vagy vannak gyermekek, egy örülsz az életnek, akkor mindened megvan. Fejkálsz egészségesen, megköszönöd Napistennek, köszönöm, uram. Ennyi, nem kell templomba menni, hanem viselkedés hatalom. Igen. Kell tudni viselkedni, ne jelenj fel a másikot, mert lopott egy kicsi falat, ne áruld el a másikot, mert jól érezte magad, ne legyél se árul, végezd a dolgodat. Saját kapud előtt sepregess, mielőtt másikot megítéz. Ítékezni, olyan only God can judge me, nobody else. Yeah. Szép. Yeah. Thank you. Ez tényleg. Yeah, nice to meet you, man. A legjobb, a legjobb. Nagyon szép. Menni kell még. Megvan a megoldás. Ó, hogy halad a bűvész? A lét elviselhetetlen könnyűsége. Meg mindig azt tudom elmondani, hogy az, ami itt az emberekből jön, ahogy beszélnek, ahogy hozzád szólnak, hát, gyerekek. Akinek nem inge, ne vegye magára, de tanuljátok már meg, hogy hogy kell tisztelettel beszélni a másikkal. Figyelj! Az az igazság, hogy itt tényleg a legegyszerűbb ember is úgy beszél veled, ahogy azt szeretné, hogy vele beszélj, és ez az, amit nem lehet pénzen megvenni. Az nem kifejezést, hogy nincs semmi dolgunk. Egy gyönyörű völgyben vagyunk. Egy tavon játszadozunk. A parton a BBO Beach alakja sejlik fel, és körvonala, ami este iszonyatosan jó bulinak adott otthont. Itt volt velünk a Soulwave, itt volt velünk a Republic, és végül az estét zárta a Mangorágy zenekara. Ezután is köszönjük az előzenekaroknak, hatalmas tisztelet, nagyon-nagyon menő volt minden. És hát nyúlra lakmároztuk magunkat ennek a jó székely embernek a tükörtojásából. Jó pityókás kenyérrel odahozta nagy szeretettel, és hát ez a majdnem megkönnyezem kategória, vagy meg is könnyezem valamelyik a kettő közül. És hát a trip folytatódik, a gyerekek mindenféle fenekező és úszós készséggel csapatgatják. Én itt egy kézzel hajtogatom ezt a jófajta készséget, megpróbálok oda jutni a gyerekekkel, szadlássátok, hogy mennyire kis cuki ez a kis család így együtt. És hát, hálát kell adni amúgy mindenért, amiről azt gondoljuk, hogy adott, de legfőképpen a mozgóalkat részekért, azokért az emberekért, akik velünk együtt dolgoznak, és valósítják meg ezt az álmot napról napra. És ilyenkor pedig a lehető legnagyobb egyetértésben, szeretetben, nyugalomban együtt vannak, és egy család. Hát ez is durva. Na jó, ne érzelgeskedjünk tovább, pedig nagyon jó itt a tavon, bár itt lebeghetne mindenki, aki most ezt hallgatja, mert nem tudok jobbat elképzelni. És hát akkor mutatom a gyerekeket, egy kicsit kihajtom a masinériát, ezt figyeljétek. Van nálad egy sör? Van a
a baj, hogy nekem kire vezetni. Na, hogy álltok, gyerekek? Hát, mit történik? Azt mondjátok el, hogy hogy halad? Jelenleg zavar az operatőr a horgászatban. Hagyjuk a vízioperatőrt, hadd dolgozzon. Örüljünk, hogy van vízioperatőr. De jó, terelges. Milyen pálinka? Szilopálinka. Hát igen. Egészségedre, Lackó Mackó, aranytestvérem. Nagyon szépen köszönjük. Kedves vlognézőink, egészségetekre! Szevasztok! A medve nem játék. A jelenet a következő. Tanítom sörcsapolni. Ipari jelentőségű taknyolásba vagytok, vagyok be őszintén. Gyerekek, halfogás van. Kerítés. Jaj. Amiért jöttünk, már megvan. Ez most jobb, nem kell taposni. A porogra mehet. Azt mondják, hogy igazából érdemes megtaposni. Komoly méret, nem? Hagyjuk ezt a hülyeséget a méretről. Az van, hogy fogott valaki más halat itt? Még nem. Ati, mondj már a Baby Orról egy pár szót. Figyelj, hát a tiéd ez a hely. Nézzétek meg, emberek. Ha rengetegen járunk ide, alig győzzük, de nagyon komoly dolog van szezonban. Ez melyik jelenet? Ez a sütő micset. Ez már itt a Mics sütőszed? Mics, ember a vízben! Ne hagyta a lábáról a kötést az ember. Meghalok, mi történik itt a Attila? Be volt kötve a nagy lábúja. Ennek semmi baj, ezt még fölvehet is. Voltam. Közben megnyitott a Lászlónak a sütődéje, mutatnám a helyszínt. Itt van Mitch Buchanan a Bévácsból. Valami másfél állat. Mi az? Ez a... Hát de ha porknak hívják, akkor legyen, mert hát azt mondom, disznó. Jó, csak ez nem fiatal disznó. Ja, hogy ez egy másik korú disznó. Hát süljön a Mitch, süljön a Mitch. Mi van? Az van, hogy taxival rendeltünk Mitchet, meg hozzá zsírt. Így szakadt ránk a naplemente, amikor van egy privát tavad. Sül a Mitch. Folyik a hideg csapolt sör a sörcsapból, horgászik a családod. Azt még a szubdeszka is meglett. Annak a tűznek a fénye vetül éppen az arcomra, amit a tegnapi konfetti ágyúból kilőtt konfettikből gyújtottam. Óriási csill, hatalmas. Meg vagyom még az ott, ne? Egészségére felnek úr. Legjobb. Ezek a legjobb. Könnyű a lebegés, körülöttünk fúj a szél, de körbevesz egy buborék, bárcsak mindig itt lennél. Tudod, én nem vagyok ide való, nem vagyok más, csak egy átutazó, oh, oh, egy átutazó. Olyan könnyű a lebegés, körülöttünk fúj a szél, de körbevesz egy buborék, bárcsak mindig itt lennél. Tudod, én nem vagyok ide való, tudod, más csak egy átutazó, ó, oh, ó, oh, egy átutazó, ó, oh, yeah, yeah. Minimum a challenge, enni van. Vagy az van, amit teremtesz, vagy az marad, ami van. Anybody can see, we come up like burning. Mongo rise up, we burning. Van fékem, nem használja a csapatom, csak a koroncsa a füstöt, amikor akarom. Tényleg ízzunk a pályán, nevetünk szabad. We open, fearing on if anybody wanna come. Olyan könnyű a lebegés, körülöttünk fúj a szél, de körbevesz egy buborék, bárcsak mindig itt lennél. Tudod, én nem vagyok ide való, nem vagyok más, aki gyártutazó. Yeah, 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 oh, oh, yeah, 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 yeah. Olyan könnyű a lebegés, körülöttünk fúj a szél, de körbevesz egy buborék, bárcsak mindig itt lennél. Tudod, én nem vagyok ide való, nem vagyok más, csak egy átutazó, ó, ó, egy átutazó, ó, yeah, yeah.
fiúk, ez nagy szar. Ez nagy szar. Az itt a reggeli indulásunk, mintha kéz nélküli álló üvegemberek utaznának a járműben. Tényleg egy ilyen kis búcsú pacsira megyünk, ugyanis nagyon-nagyon cukik voltak a helyiek, nagy szeretettel láttak minket, és végig etettek, itattak, jól tartottak, úgyhogy most annak megfelelő módon megköszönjük nekik, hogy itt lehettünk, és hát elindulunk felétek, Magyarország felé. Így érkeztünk az Erdély trip végére, nézzétek, csak itt búcsúzkodik mögöttem a csapat. Mi az, fiam, csak nem menni készülsz? Szevasztok! Szevasztok, srácok! Hát, eljött a hazaindulás ideje. Én megkönnyeztem egy kicsit a dolgot. És eljöttünk még egy sajtműhelybe. Viszünk egy kis helyi sajtot. Nézzetek körül. Yeah! Hello, meséld el, hogy miket látunk itt, mi történik velünk most. Hát itt vagytok nálunk, Horváth tejtermékeknél, széken keresztül. Itt 100%-ban tehéntejből készült sajtokat gyártunk, családi vállalkozás, kicsiben. Milyen sajtokat gyártatok belőle? Érlelt sajtot legfőképpen. Tehéntejből készült vajat. Aha, ezt a romános telemeát, nem tudom, ismeritek-e, ez a feta sajtra hasonlít. Akkor a tehéntúrót, jogurtot. És a sajtot szoktátok füstölni? Igen. Mindegyiket vagy? Nem mindegyiket. Hát úgy, ilyen mind a kettőt csinálunk. Füstölünk is, nem is. De megkóstoljuk. Már kéne csinkot. Köszönjük. Megkezdődött a jövő megjegyzés. Hát az minőség. A ti teheneitek legelnek ott a BBO mellett, ugye? Láttam. Igen, lát. Nehéz is, amíg. Hát lát az ember itt azért jó országot mindenfele. A fiúktól mindig halljuk a jót. Megsasoljuk mi is néha a Facebookon, úgyhogy... Na, ajándékba adjunk nekik vajat, meg kolunk ajándékba nekik jogurt is vajat. És akkor még adunk vajat, mindenkinek ingyen, igazi horvátok van. Nagyon szépen köszönöm. Semmi tartósító, szóval néha úgy busulom, amikor történik felelem, hogy van egy kicsi fenész benne, de tudjuk, az a jó benne, amikor az almába és a pistuka mászkál. Nagyon szépen szeretném megköszönni. Hát jó, kamasabb. Köszönjük. Egy ölelés szépen. Hadd járjon már mindenkinek ki. Én így... Örültem, hogy találkozhattunk. Megint. Köszönjük szépen. Hol lesz nekem még viszont a mangolát? Köszönjük szépen. Hát jövünk még, szerintem. Hát akkor örültünk az ismerettségnek. Ha csak ilyen nagyon. Rövid volt is. Köszönjük szépen, egy élmény volt. Tömlegetőre. Ja, jó, le is sütvejben. Banus nagyon vált, annyira vált, hogy az apukája várja kint a teheneknél, azt mondta, hogy sőt, hogy nem megy, addig nem jártok. Mi köszönjük. Köszönjük a vásárlást. Egészségetekre, és jó utat visszafelé. Köszönjük szépen. Puszi. Sziasztok. Hát alig van nálunk sajt. Ebben isteni finomságot viszont. Ez a László. Hát ennek nem vennék részt a logisztikai részt. Már pedig ezt valahogy hazavisszük. Aki igazán szeret, az nem tévedhet el. Szia! Egy Happy Meal menüt szeretnék kérni, két kakaóséket meg... Ti mit kértek? Egy sört. Ja, nem vezetek. A Janikának egy sört, léci.
Nem vagyok hajlandó elraktározni a bút, mert az élet megtanított, hogy úgyis a szívemen átvezet az út. Fel a kezeket, de tényleg megölelem azokat, kik fontosak. Kevés az igazi, de azok 10 pontosak. Osztjuk a mosolyokat és összekötjük a pontokat. Kedves gyerekek, hát tapsoljuk meg a sofőr! Hölgyeim és Uraim, Jánosok Jánosának felszentelő A. Szent János hazahozta a csapatot. Itt vagyunk ismét egy másik helyen, ahol szintén magyarul beszélnek az emberek. Jövőre ugyanott. Én már többször megfogalmaztam, lehet, hogy már van róla felvétel is, hogy én jövőre majd egyel többször mennék, mint hányszor jövök. Mindenféleképpen iratkozzatok fel, osszátok meg, és kövessétek be a zenekart. Szevasztok! Yeah! Ciao!